Petőfi Sándor, a Tisza Nyári napnak alkonyulatánál megállék a kanyargó Tiszánál, Ott, hol a kis túr siet beléje, mint a gyermek anyja kebelére. A folyó oly simán, oly szelíden ballagott le partalan medrében, Nem akarta, hogy a napsugára megbotoljék habjai fodrába. Sima tükrén a piros sugárok, mint meg annyi tündér, táncot jártak. Szinte hallott lépteik csengése, mint parányi sarkantyúk pengése. Ahol álltam, sárga fövenyszőnyeg volt terítve, startott a mezőnek. Melyen a levágott sarjú rendek, mint a könyvben a sorok hevertek. Túl a réten, néma méltóságban magas erdő, benne már homály van, de az alkony üszköt vett fejére, s olyan, mintha égne, s folyna vére. Másfelől a Tisza partján, mogyorós reketje bokrok tarkán, köztük egy csak a nyílás, azon át látni távol kis falucska tornyát. Boldog órák szép emlékeképpen rózsafelhők úztak át az égen. Legmesszebbről rám merengve néztek, ködön át a mármarosi bércek semmi zaj, az ünnepélyes csendbe egy madár csak néha füttyentett be. Nagy távolban a malomzúgása csak olyan volt, mint szunyog dongása. Túlnan vélem átellenben éppen, pormenyecske jött, korsó kezében. Korsaját még telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Ottan némán mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Ó természet, ó dicső természet, mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te, mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk, Lobogott a rőzselánk mellettünk. Többek között szóltam én hozzájuk, Szegény tisza, miért is bántjátok? Annyi rosszat kiabáltok róla, S ő a föld legjámborabb folyója. Pár nap múlva fél szendergésemből Félrevelt harangzógása vert föl. Jön az árvíz, jön az árvíz, hangzék, Stengelt láttam, ahogy kitekinték. Mint az őrült kiletépte láncát, Vágtatotta tisza a rónánát, Zúgva bőgve törte át a gátot, El akarta nyelni a világot.